Hát ugye ez úgy kezdődik, az egész, hogy győriek vagyunk. A győri jégsportról az első adatot 1954-ben jegyezték fel a Népsport szakírói, és 66-ig jobbára a vidékbajnokságban játszottak az akkoriak. Aztán több évtizedes csend után 1982-ben indult be újra az élet a jégpálya nyitásával. Az újabb virágzásban már nagy szerepe volt a mostani vezetésnek. Szarvas Zoltán, Méhes Tibor, Bartalis József és Horváth Lőrinc ugyan nem egyszerre érkezett és állt a jégsport mellé, ugyanakkor mára egyértelműen nekik köszönhető az, hogy még mindig beszélhetünk róla. A nagyjából 30 év alatt bőven voltak nehézségek és persze szép sikerek is. Elkezdtünk játszani, és jött a Debrecen, sose felejtem el, jöttek ide, és jöttek nagyon, hát azt nem ütünk annyit, tudod, jött ez a, tudod, hogy szegények, meg hát tényleg, ahogy kinéztünk egy-két szerelékkel, hát látszott azért, hogy nagyon amatőr a dolog. A vége az lett, hogy 8-0 megvertük őket, de olyan volt, hogy én a Lajossal hátul voltunk, mind a pásztor fogtuk a botot, a gyerek ott elment, mondták, hagyjuk majd a sajtlava kivét. A közelmúltban főleg a városvezetésnek és a TAO-nak köszönhetően óriási fejlődésnek indult a győri jégsport. Épül-szépül a létesítmény, bővül az utánpótlás és remélhetőleg a jövőben is marad ez a tendencia. Ha kíváncsi a jegesek élménybeszámolójára, arra, hogy hogy kerül Győrbe a vezetőedző Bartalis József, vagy arra, hogy milyen sikereket értek el az inline szakákban, vagy hogy lehet-e a közeljövőben első osztályú hoki csapat a Győrnek, akkor nézze ön is hétfői sportmagazinunkat, mert abban kiemelten foglalkozunk a csütörtöki találkozóval.